hogy miért így döntöttél? Nem értem meg, ha baj volt miért nem beszéltük meg, baby, úgy, mint régen. 60 napja, hogy elmentél, és hogy miért így döntöttél? Nem értem meg, ha baj volt miért nem beszéltük meg, baby, úgy, mint régen. 60 napja, hogy elmentél, és hogy miért így döntöttél? Nem értem meg, ha baj volt miért nem beszéltük meg, baby, úgy, mint régen. 60 nap eltelt, hogy nélküled kelek. Már 6000-szer megnéztem az utolsó leveledet. Élvezem a sikeremet, hogy több ezren vannak velem, de még mindig téged látlak, a becsukom a számám. Semmi nincs rendben, üres ott elfeled az ágyon. A képeidet nézem, és az illatodra vágyom, és tudom, hogy milyen vagy. Én itt szerettelek, azt hittem örökre veled leszek, eljegyeztelek. Mindenki mondta, tesó, ez lesz a vége, de bármit megadnék, hogy minden olyan legyen, mint régen. Mennének a beteg filmek, és cirogatnám a hajad. Rád néznék, és tudnám, hogy senkinek nincsen ilyen csaja. Melóból hazafele kitalálnád, mi lesz a kaja. Az állomáson várnálok, baby, most nem kések-e kaja. Mindenki nyugta, de mondd meg, hogy legyek laza. 60 napja elmentél, és nem tudom, mikor érsz haza. 60 napja, hogy elmentél, és hogy miért így döntöttél? Nem értem meg, ha baj volt miért nem beszéltük meg, baby, úgy, mint régen. 60 napja, hogy elmentél, és hogy miért így döntöttél? Nem értem meg, ha baj volt miért nem beszéltük meg, baby, úgy, mint régen. Telik az idő, azt mondják, hogy segít, de nem. 60 nap eltelt, és még mindig itt vagy a fejemben. Jött a legnagyobb pofon, csörög a telefon. Mondták, hogy a spadom a szintek útok kint a peronon. Akkor rájöttem, hogy elment az eszem. Azt hittem, rosszul viseled, közben a spadom meg kezel. Remélem nem bánod meg, ez csak a te utad már. Eddig mindig volt egy ember, aki mindig hazavár. De nem látod már az utat hazafele, szinte az életem felét leéltem már veled. Rajtam kívül senki nem várja, hogy az a gyere. Tenne feled, hogy senki nem tud úgy szeretni, ahogy én szerettelek. Hiába fogtad a kezem, hibáztam, elengedtelek, és most melletted fekszik a kis faszopa buzi gyerek. 60 nap alatt, hogy tudsz együtt élni vele, ameddig te másabb basztál, én vártam, hogy haza gyere. 60 napja, hogy elmentél, és hogy miért így döntöttél? Nem értem meg, ha baj volt miért nem beszéltük meg, baby, úgy, mint régen. 60 napja, hogy elmentél, és hogy miért így döntöttél? Nem értem meg, ha baj volt miért nem beszéltük meg, baby, úgy, mint régen. Szia kicsim, tudom, hogy megörültem. Remélem elolvasod a levelet, amit küldtem. Nem zaklatlak, ígérem, csak gondoltam, megkérdezem. Te hogy bírod nélkülem, mert rajtad kattog az eszem. Te mások vagy, és én ezt nem bírom nézni. Nélküled nem tudok élni, kezdek már magamtól félni. Telnek a napok, a percek, te boldog vagy, én elveszed. Elbúcsúzom kicsim, most már hiába nyújtod a kezed. 60 napja, hogy elmentél, és hogy miért így döntöttél? Nem értem meg, ha baj volt miért nem beszéltük meg, baby, úgy, mint régen. 60 napja, hogy elmentél, és hogy miért így döntöttél? Nem értem meg, ha baj volt miért nem beszéltük meg, baby, úgy, mint régen.